Jó napot kívánok, Horst Fuchs vagyok. Be szeretném mutatni az új nanotechnológiás ásványvízünket. Kimosom a poharat. Úristen! Jézusom! Kristálytiszta. Víz folyik. Nézzék meg. Hogy folyik? Úristen! Most vettem ezt az aranygyűrűt. Mutassuk meg a nézőknek, a nézőknek mutassuk meg, milyen szép vizet gyárt. Igen. És megkóstolom. Hihetetlen. És vízízem? Igen. És kóstolják. Valaki ki akarja próbálni? Én kipróbálnám. Jönne. Nagyon unom a Coca-Colát. Próbálja ki. Hát ez több Istenem! Úristen! Nézzék, hogy folynak És 2000. Úristen, hogy folyik! És vízízem van! Hol várjál? Hol megmutatnám, mi lesz a mai ajándék hozzá? Ja, hát igen, egy ilyen. Várjál. Ez minden. De ez az ára. Mennyire vásárolhatjuk meg ezt az egészet így? Ez így mindössze, ez 25 000 forint. 25 000? Igen. Igen. Akciós az Plusz még hozzá egy ajándék, egy ilyen, igen, jó, hogy akkor nem egy összeges autómotor, és még hozzá egy ilyen tolókocsi. Hihetetlen! Akár hol lehet is oda. Ez ilyen 15 szoros. Felállni rajta mindent, tehát féktár. Horst, ez hihetetlen! Mit szólnak a nézők hozzá? És mindent gyárunk, vadinul. Atya úristen! A por is új rajta? Igen. Hihetetlen. Ez viszont van egy ilyen újfajta anyagunk, amivel majd le tudjuk szedni, ezt majd a következő adásban. Tehát akkor mindez mennyibe kerül? Minden együtt? Ez itt szakópa, hát már 40 000. Tehát akkor kiszállítással együtt. Telefonáljon most.